Jövő héten diáknapok van, és még nincsen engedélyünk. Üdvözlünk benneteket a 30. jubileumi Feltér diáknapokon! Közügyele annak, hogy nem megy minden el könnyen. Álltunk, hogyha ebből nem lesz semmi. Vége, nem lefújjuk a métert. Hát egyszer az előmunkálatokban ez egy hatalmas téma volt. Az eső az nekünk nagyon-nagyon keresztbe tett. Szerintem amúgy nagyot fog szólni. Amit megkaptak, mi ezek? Jó ötlet volt ezt egyáltalán megrendezni? Jó ötlet volt, lehetett volna még fűszerezni. Jó a hangulat és minden érdekes. Jövőre is meg kell rendezni? Mind rendezvény. Jó lenne. Ez komolyan. Azért lehetett volna jobb is még. Szóval jobb, a szervezés az nem volt valami jó. Voltak hiányosságok. Szórakozni mindenképpen jó lehetett. Szóval érdemes volt megrendezni ezt a 3 napos küzdelmet. Ez egy kiindulási alap, tehát ahhoz, ami esetleg jövőre lesz. Én az ötletet feltétlenül jónak talán, eddig nem volt ilyen, és úgy látszik, hogy az összegyűjt egy csomó ember is. Jaj, persze, ez magában véve nagyon jó dolog, abszolút. Tehát nagyon jó dolog egy ilyen kezdeményezés. Jövőre meg kell ezt csinálni? De ha van igény rá, meg kellene. Igény van? Igény van, meg kellene persze, csak nem tudom, hogy ki. Azt mondták egyesek, hogy a szervezés rossz volt, ezt mindig azt mondják, ezt tudjuk jól. Tényleg volt hiba bennem, jobban meg lehetett ezt a pontozást, én soha ilyet nem csináltam. Nagy volt a tömeg, sajnos ez lett. De a vége fele már kezdett jobb lenni. Bence, meg szeretnélek kérdezni, hogy milyen véleménye vagy a meccsről, te rendszeresen részt veszel KMDS rendezvényeken, mondjál valamit nekünk, Bence. Köszönjük szépen az interjút. Hiszem, hogy szó volt arról, hogy beszéljünk a diáknapokról is egy kicsit, hogy ez hogy is született. Bátran elmondom kamera előtt is, hogy én nem akartam, hogy ez létrejöjjön. Tehát Funári Kolozsváron éltünk, amikor egyszerűen örvendtünk, hogy van székházunk, és hogy valahogy sikerült beállnunk, és én úgy gondoltam, hogy egy ilyen fesztivál jellegű rendezvényt behozni Kolozsvár belvárosába magyar nyelven egy kicsit rizikós. Viszont volt egy lelkes társaság, akik szakosztályként működtek, a Bulizók és Plakátolók Társaság, a BPT, akik nem hagyták magukat, és Holmi Félédes Vörösbor Társaságában meggyőztek, hogy azért ez mégis jó ötlet lenne. Ilyen próbák is voltak, hogy ki jut el hamarabb Stoppal, Tordára és vissza, de közben a helyi református lelkésznél valamit meg kellett kérdezni, hogy oda kell tenni, el kell venni, valami hasonló dolog volt. Ja, ott azt a kocsit filmezed, né? Azt a kocsit filmezed, az a bajnok, a stoppos verseny győztese, Tordára, oda 22 perc, nem az, bazd meg, ja, a másik. És ugyan végig izgultuk, hogy mi fog történni, és hogy mikor hívnak, hogy valami baleset van. Ettől függetlenül nagyon jól sikerült a rendezvény, és nagyon jó visszhangja volt, 94 tavaszán volt az első. 1990-es években ezekkel a rendezvényekkel, főleg a köztéren szervezett rendezvényekkel mindig kellett feszítenünk a határokat. Nem kaptunk rá engedélyt, igyekeztünk úgy szervezni, hogy mire a hatóságok észrevesznek, meg a szomszédok feljelentenek, meg akárki, arra le is jár. Izgalmas történet volt, amikor a 2009-ben kezdődött volna a szombati nap, és kiderült, hogy a Bábes Park zárva van, 600 vagy nem tudom hány diákot állt, hogy kezdenék a sportvetékedőt, aztán akivel mi megbeszéltük, hogy foglalja le az egész Bábes Parkot, az úgy emlékezett, hogy a következő hétvégén lenne ez a történet. Úgyhogy volt mondjuk egy olyan fél óránk megoldani ezt az egészet. Izgalmas volt, mert végül ilyen brüsszeli telefonálgatások, EP képviselőket hívtunk fel, akik felhívták a rektort, valahogy így sikerült kinyitatni a Bábes Parkot. Egyszer voltunk címlapon, amikor az volt az egyik feladat a diáknapokkor, hogy Mikulásnak öltözve kellett szánkóval a főtéren közlekedni.
és akkor ez azért úgy májusban felhívta magára a figyelmet, ekkor címlapra is kerültünk. Emlékszem, egyszer volt egy, szinte hívták a rendőrséget, mert hangosan szurkoltak az egyik sporteseménynél, és helyszínre siettem megtudni, hogy ez milyen eseményről van szó, aztán kiderült, hogy sakról. Azóta se tudom elképzelni, hogy lehet olyan hangosan szurkolni a két sakkozónak. 1998-ban mi ezt rendesen meg is toltuk, előre megfontolt szándék nélkül, hisz mindig nagy kihívás volt ennek a rendezvénynek a finanszírozását biztosítani. És akkor így pattant fel az információ, hogy jön egy magyarországi turisztikai cég, aki most fektet be Romániába, most indítja az itteni operációit, Mediterrán Holiday. Megszereztük az elérhetőséget, és kitárgyaltuk velük, hogy milyen vagány nyitány lenne nekik a kolozsvári irodájuk nyitására, hogyha fődíjként a nyertes csapatnak adnának egy görög utazást. És akkor azt mondta Mediterrán Holiday, hogy a teljes nyertes csapatnak ő beszerzi a vízumot, közös vízumot, berakja őket egy autóbuszba, Görögország oda-vissza, és mi azt hittük, hogy ez egy nagyon jó ötlet. Van egy igazi, motiváló fődíj, innen kezdve ez fantasztikus lesz, letaroljuk a kolozsvári piacot. Hát vérre menő küzdelmet eredményezett. A vége fele nagyon nagy erőfeszítést igényelt, hogy ellenőrzés alatt tartsuk a folyamatokat, tehát hogy hatott nekik, megérte ez a befektetés. Nekünk nem annyira, amit menet közben kiderült, de hát ezt előre nem tudtuk. Nagyon örültünk neki, hogy egy történelmi méretű fődíjat szereztünk a diáknapokra, és sok év távlatában is azt mondom, hogy az utódoknak, hogy ne, szimbolikus, nem az kell legyen a motiváció, de hát diák fejjel akkor ez jó ötletnek tűnt. Egy ekkora rendezvényt elkezd a szervezőcsapat szervezni, akkor nincs meg az a tapasztalat, hogy ezt a versenyszellemet hogy kell kezelni. Sokszor emiatt is volt néha kialakult egy ellentét egy-egy csapat, és úgy a szervezőcsapat egy-egy személye között is, mert nehéz kezelni egyenkorú fiatal gyerekek voltunk, akik ezt szerveztük, és az sokszor nagyon nehéz volt azért a szervezőcsapat is valahogy egyből felnőjön a feladatra, és ő legyen mindig aki mindig kicsit felnőttebben kezeli a kérdéseket. Az elmúlt fél év ébresztett rá arra, hogy ez sokkal több annál, mint egy rendezvény, és sokkal több annál, mint a versenyszámok, amik vannak, és hogyha már látok egy videót arról, hogy mondjuk miért jöttek Kolozsvárra, kirakja a közgáz egy ilyen videót, amit felvesz a planiban a diákokkal, és abból az 5-ből 3 startból azt mondja, hogy a diáknapok miatt és a diákélet miatt, akkor tényleg azt érzem, hogy ez sokkal több annál, mint egy szimpla rendezvény, és igen, nekem is a szívem csücske. Az, hogy egy nagyon erős közösség alakul ki, az szerintem a diáknapoknak köszönhető. És a diáknapok ilyen hosszú múltjának, és hogy ennek már ez már egy ilyen nagy hagyománya van, hogy mindenki úgy jön fel Kolozsvárra egyetemistának, hogy már valamelyik diáknapos csapathoz vagy tartozik már, vagy odaverődik, vagy alakítanak egy diáknapos csapatot, és szerintem az egész kolozsvári diáklét ettől lesz nagyon vagány. És ahogy megnőtt a diáklétszám, az azért történt, mert egyre inkább komolyan lettek megszervezve a csapatversenyek, sportok, mindenféle vetélkedő része a diáknapoknak, azzal, hogy az egész egy teljesen minden évben profibb és profibb szervezés lett, azzal a versenyszellem is megnőtt szerintem a csapatokba. Nagyon sok diáknak, és ezt rengetegszer halljuk vissza, ez az évüknek valamilyen szinten a csúcspontja. És szeretném azt, hogyha kicsit akár több diák, el tudnánk érni azt, hogy több diákban is átértékelődik az, hogy itt van egy 30 éves rendezvény, amit a kezdetek óta diákok szerveznek, folyamatosan nő, és mi is igyekszünk azért, hogy ne szabjunk ennek határokat, és hogy ez milyen csodás és fontos dolog, és olyan jó része a kolozsvári diáklétnek, amit nem ad meg semmi más, és ami nincsen sehol máshol. És hogy ezt érezzék a diákok. Természetesen ezt kell szervezni egy jó rendezvényt is, úgyhogy ez is cél, hogy a minőségét, a presztízsét, azt folyamatosan megtartsuk és építsük ennek a rendezvénynek, és hogy mindenki épségben
térjen majd haza hétfőn a diáknapok után. Elkényelmesedek be. Én ezt azt szeretem, nem kényelmesedek. Mostantól ez mindig legyen így, és élőben közvetítsük a KMDS weboldalán a vezetőtanítsítéseket. Biztos, hogy nem. Egy kábel kell hozzá, és fel. És lehessen subscribe-olni. Jó lesz, TikTokon legyen hozzá közvetítjük. Lehet? Igen. Köszi. Na jó, akkor sziasztok, kezdjük. Még volt kamera basszus. Na jó, kezdjük először a koordinátori csapattal. Ugye beszéltük azt, hogy a koordinátori csapat most már nagyjából teljesen nem van tisztázva. Kellemetlenül hívott. Sziszi is. Ez a 30. KMDS diáknapok nyitónapja. Nem tudsz feltenni egy ajszalon, tehát... Legalább nem ajszalon. De hogy nem tudsz valaki feltenni, aki azt mondod, Ez Lauri az? Hívjuk el Laurit, az aki... Itt ezeket az embereket többször fogjátok látni szerintem, mint a családot az elkövetkező időszakban, amilyen nagyon jó. Itt egy új második család lesz, amit úgy hívnak, hogy a 30. KMDS diáknapok koordinátori csapata. Úgyhogy kérlek, tekintsünk egymásra épp emiatt tisztelettel, és tiszteljük meg egymás idejét. És nagyon fontosak, hogy ezek a gyűlések operatívak legyenek, így beszélgessünk, hozzuk be a problémákat, mondjuk el, hogyha valami nem tetszik, mondjuk el, hogyha valamelyik területen baj van, egymásnak segítsünk, mert csomószor ilyenkor jövünk rá olyan dolgokra, amiket nem tudom, kisebb gyűléseken, vagy hogyha egyedül otthon gondolkozunk, akkor nem jövünk rá. Úgyhogy itt a legfontosabb a kommunikáció, meg az őszintesség. Stresszes lesz, nehéz lesz, nem lesz könnyű, de ennek ez a szépsége. Viszont azt már nektek elmondtam, hogy ez a koordinátori csapat olyan, akitől én abszolút nem félek, itt senkinek sem tartok a hozzáállásától, és hiszem azt, hogy a legjobb diáknapokat fogjuk szervezni. Szóval akkor már mindenki tudja, hogy a 64 csapat lesz a diáknapokon. Idén megtoltuk, de rekordszámú résztvevő, ugye 2366. Én számoltam ki. Az a lényeg, hogyha aztán rájövünk, hogy rosszul számoltam ki, nem mondjuk el senkinek. Muszáj mondani? Ezt feltegyétek be, én komolyan mondom, tényleg nem mondjátok el senkinek. Pár számmal. De lehet, hogy te rosszul számoltál? Mondom, kétszer számoltam ki, és a második volt a biztosabb, ezért 2 külön számít ki, és a második... Mekkora volt a különbség? 3 ember. 2 ember. Hát rossz tényleg. De ezt én úgy Robi vettem... is kiszámolta, ő 2365-öt számolt. Én 66-ot. De én úgy vettem, hogy vettem egyesével. Én vettem egyesével, és beírtam, hogy ez ennyi fős. Ez ennyi fős, azt az Excel összeadta. Nem tudom. Remélhetőleg jó. Mindegy, aztán hülyeség. 2360. Ja, ma egyes emberek kicsit kisnek, meg ülése van mindenkinek, valahogy ez így jött össze, de nem baj, majd becsatlakoznak az egészen, max toljuk az ő napi rendi pontjukat. Na jó, akkor igazából kezdeném is. Szokásosan, ugye? Ja? Valakinek bármi hozzáfűzni valójában nincs sem, mi vagytok ilyen kínosak? Nekem kell egy... Na jó, sziasztok! Üdvözöllek titeket az utolsó előtti koordinát. Azt hitted, hogy az utolsó lesz? Lesz még egy hétfőn, meg kedden szerveztünk gyűlésre, szóval hétfőn úgy készüljetek, hogy lesz még egy koordinátori gyűlés, egy utolsó. Akkor elsősorban nagyon nagy szeretettel köszöntelek titeket az utolsó nagy eligazító szerveztünk gyűlésen. Most már kevesebb, mint 12 óra, és elkezdődik az eddigi legnagyobb diáknapok. Én is szeretnék köszönteni titeket, nagyon örülök, hogy ennyien itt vagyunk, és hát Andi nagyon jól összefoglalta ennek a rendezvénynek a mértékeit, de ugye ennél több is a diáknapok, ugye egy közösségépítő program, ami majdnem minden magyar egyetemistát megmozgat ebbe az 5 napba, szóval tényleg nagyon fontos, hogy itt legyünk, hogy figyelmesek legyünk, úgy egymással, mind a résztvevőkkel, úgy mindenkivel körülöttünk, és én meg szeretném köszönni nektek ezt az elmúlt pár hónapot, hogy itt voltatok, hogy eljöttetek programokra, hogy tettetek azért, hogy létrejöjjön ez a nagyon nagy esemény, amit nagyon sok egyetemista köszönhet nektek, és mi is nagyon-nagyon hálásak vagyunk nektek. Végig fogjuk venni nem sokára a holnapi napot is, és gyűlés után ugyebár ki fogunk menni a főtérre, hogy
nézzük meg azt, hogy fogunk majd felállni a csapatokkal, meg fogjuk nézni a flashmobot, ezt is el fogjuk próbálni. Éjszaka közepén az összes pesztet, ami el volt ront, azt most készítjük el. Tehát úgy képzeljétek el, hogy jelenleg évszaka 2 van, és most készítjük nektek a hibás peszteket, hogy reggel, szóval holnap reggel 7-kor találkozunk. Tessék! Van peszed, kapcsolat. Géza, odaadod. Kicsit figyeljetek, szóval az a lényeg, hogy itt lesz a színpad, a szobor előtt a színpad jobb oldalán lesz a szervezteam, és akkor kezdjük a színpad bal oldalától, és elkezdjük felállítani az embereket. Kérlek, legyetek türelmesek, mert nagyon sokan vagytok, és mindenkit egyesével fogunk beállítani. Szóval kérlek, várjátok ki a sorotokat. Most éppen próbálunk a holnapi bemutatkozót. A zenére figyelsz, a társaidra, és a táncra, és hogy jól érezd magad közben. Ha elrontasz, akkor mész tovább, bugi, jó? Na, puszi, holnap velünk! Ti is nézzétek meg nagyjából, hogy fog kinézni. Az emberek mögött lesznek a csapatok, azok, akik ide vannak állva, azok lesznek a csapatok előtt. A felvonulás is majd úgy fog történni, hogy mindig elindulnak a szervezők és mennek utána a csapatok. Érthető eddig? Hello! Hey. Nagyon izgatott vagyok, mindjárt kezdődik, mint hihetetlen. El tudom hinni, hogy mindjárt itt a főtéren nem csak pár száz ember fog gyülekezni, mint most, hanem 2000. Olyan fáradt vagyok, de jó lesz, megcsináljuk. Kicsit nehezen aludtam amúgy, de nagyon várom a mai napot. Csak félek egy kicsit a rendőröktől. Viccek, az első felvonulásom, ezt jegyezzétek meg, én még nem voltam a KMDS diáknapok felvonuláson. Kedves diáknapozók, kedves kolozsvári magyar diákok! Üdvözlünk benneteket a 30. jubileumi KMDS diáknapokon! Én eléggé szentimentálisan kötődök ezzel a rendezvényhez, és az elmúlt fél évben ébredtem rá arra, hogy ez igazából egy kapocs itt a kolozsvári magyar diákok között, de nem csak, hanem az egész erdélyi magyar fiatalságot összekapcsolja. Nekem ez a lényege a diáknapoknak, hogy azért szervezzük ezt hónapokig a magyar diákoknak, hogy végre megmutassuk magunkat, hogy tényleg ott vagyunk, és hogy mindenki örül a másiknak, és hogy mindenki örül azért, mert egy évben egyszer összegyűlünk, és összegyűlünk több ezer diák, és hogy ilyen máshol nincsen, ez egy nagyon különleges dolog. Nagyon sok mindenkinek alap, hogy ezt a KMDS le kell hozzá, és kész. És ők nem látják azt, hogy emögött egyébként mennyi munka van, hogy ezt mi teljesen önkéntesen csináljuk. Csomóan azt gondolják amúgy, hogy én fizetést kapok egyébként a munkámért, hogy a VT-sek kapnak fizetést, vagy hogy mi a KMDS pénzéből ezt meg azt csinálunk. Tehát, hogy igyekszünk folyamatosan ebbe a közösséget építeni, bármennyire is nehéz azért csak úgy közösséget építeni 182 emberből. Idén ugyebár ekkora maga a szervezteam, és ez hozzájárul ugyebár minden évben, hogy közös tábort szervezünk, vannak ezek a kocsmabuli sessionok, amik igazából a felkészülések. Annak ugye ő lesz idén is a HRS, és tavaly is az volt, mindenképp az volt a célja idén, hogy az egész szervezteamet ne csak abban a 3 hónapban mozdítsuk, hanem az előbb mondjuk ősszel, vagy télen, hogy vigyük el például a tavalyi szervezteamet, és akkor sokkal többen visszajönnek. Ez valaki olyat, aki esetleg úgy emlékszik valami? Én nem voltam. Hogy én így a planiból már nem emlékszem. Még utána mentünk bulizni. Kicsit kell beszélni a dokumentumfilmről azoknak, akik nem tudják még, hogy mi van, vagy nem voltak. Szerveztem ügyesen, hogy ne féljenek a kameráktól. Már hogy nagyon vagány dolognak lesznek a részesei, és még mit mondjak? Mindjárt megnézem ChatGPT-n. Nem, vicceltem. Szervezteam hétvége mindig nagyon különleges így a KMDS egész éves munkájában, és rekordméretű szervezteamünk van az idei évben, aminek nagyon-nagyon örülünk, hogy ennyien szeretnétek ezt az oldalát is képviselni a diáknapoknak, amelyik nem mindig a könnyebb, de szerintem annál inkább nemesebb, úgyhogy elsősorban nagyon szépen köszönjük, hogy egyrészt itt vagytok ilyen sokan, másrészt pedig ekkora csapat gyűlt idén össze. Milyen jó, hogy ennyien itt vagytok, milyen jó, hogy ilyen sokan szervezzük idén is a 30. KMDS diáknapokat, és a hétvégének a célja pedig az lenne, ugye, amit már nagyon sokszor elmondtam,
hogy megalapozzuk a közösséget, megalapozzuk a munkát, amit egész diáknapokig majd csinálni fogunk. Jelenleg a Szervesz Team tábor második napján vagyunk, és nagyon jó a hangulat. Kezdjük úgy megkapni úgymond a közös hangot, ha szabad így fogalmazzak, és össze fogunk kovácsolódni, még van időnk, májusig. Ez a mikrofon veszem, hogy milyen távolságból vesz fel? Sziasztok, én Dani vagyok, és én amúgy a Szervesz Teamben én az összetartó kapocs lennék. Ki szeretném emelni azt, hogy bár lehet, hogy a magasságom nem a legkiemelkedőbb, ennek ellenére igenis teljesíteni fogok a diáknapok alatt, és bemondó leszek, ha minden igaz, a karaoke és más ehhez hasonló programokon. Nagyon-nagyon jól érzem magam itt tábor alatt, nekem ez a második táborom, és úgy érzem, hogy ez egy biztos pont nekem, amit itt tudok folytatni a jövőben, szóval jövőre is én itt leszek. És akkor ezután területi gyűlések fognak következni. Ez 2 órát fog most tartani. Az első ilyen kis ismerkedős, az, hogy megismerkedjetek kis csapatonként is egymással, és a területetek alapjait is lefektessétek egy picit. Erről fog szólni most ez a 2 óra. Leadunk egy ilyen kis kérést a rendőrségre és csendőrségre, de azt csak e-mailbe kell. Megkérjük nagyon szépen, hogy legyen mentő a bulikon is, meg a sporteseményeken. Maga a majálisos napokra akkor ugye intézett Orsi egy csajszit, elsősegélyest. Ez nagyon jó, hogyha lesz. A mentő nem hiszem, hogy ki fog jönni azokra a napokra. Este biztos nem, de a sporteseményekre ez nagyon muszáj. Csak akkor, mert a fogócsapat itt tartózkodik. Csak akkor futtat ezen kívül, ha elütötték a labdát. Addig nem futtat senki. Addig benn kell tartózkodni a zöld területen, tehát a bázisok között. És a diáknapok főszervezője leállíthatja a programot a forduló végén. Ugye erre azért hoztuk be, hogy tavaly nagy esőzések voltak a diáknapok alatt, vagy főleg méta alatt, és azt döntöttük, hogy ha tényleg azt látjuk, hogy te közveszély játszani, tehát hogy csúszik ki a métőtő, csúsznak el az emberek, kórházba kerülnek törések miatt, mert erre tényleg 22 ember kórházba került tavaly, ami nem kevés szám, és tényleg azt láttuk már csütörtök este, hogy mindenki gipszel jár, akkor mondtuk azt, hogy akár forduló vég, tehát hogy megvárjuk a forduló végig, és azt mondjuk, hogy kész, és akkor mindenki ezzel a pontszámmal, de hogyha tényleg annyira veszélyes, akkor lezárjuk közbe is, és mindenki 0 pontot kap a métára. Várom el a Szervesz Teamtől, hogy megszervezzük szuper jól a 30. KMDS diáknapokat. A diáknapokon a humán erőforrásért felelek, minden, ami önkéntesek, minden, ami Szervesz Team, minden, ami az ők jólétüket segíti elő így a diáknapokon. Ugyanígy adminisztratív szempontból is, akár a beosztások, akár az interjúztatások, minden, ami az emberekkel kapcsolatos igazából. Ugye amúgy Andi folyamatosan dolgozik ezen, hogy minél legyen egy ilyen bázis a Szervesz Teamnek, attól függetlenül 150 ember nem jön vissza évről évre, de mondjuk egy 80, egy 50 már az is nagyon sokat segít, hogyha ennyi visszajön. Maga a HR az egy olyan dolog, amit nem tudsz azt mondani, hogy na te ezt megcsináltad, vagy né te ezt a feladatot kipipáltad, vagy né egy táblázatot megcsináltál, meg hasonló. Nyilván vannak adminisztratív részei is, de hogy erre így ilyen szempontból rá kell érezzen az ember. Én úgy érzem, hogy nagyon szerencsések vagyunk, egy nagyon-nagyon vagány Szervesz Team gyűlt össze, így a vakáció amúgy kicsit, hát így nem feltétlenül van jó időpont. Egyszer az előmunkálatokban ez egy hatalmas probléma volt, ez a hazamenős dolog. Alapjáraton, hogy 2 héttel diáknapok előtt van egy vakáció, utána egyből egy májushegy, tehát ez egy olyan dolog. És ugye vakáció előtt már csütörtökön elengedték a diákokat, és ilyen szinten ez volt szerintem a legnagyobb kihívás, hogy hogyan oldjuk meg valahogy azt, hogy diáknapok előtt 2 héttel azért legyen Szervesz Teamünk, mert Szervesz Team nélkül nem lehet lehozni a diáknapokat nyilván. Maga a csapat az nagyon jól összeszokott, nekünk ugye nem volt annyi gyűlésünk, meg semmi, viszont nekünk meg volt a legjobb gyűlés, az előmunkátok az úgy 4 nap. Tehát mi azzal kezdtük, hogy kiraktuk a kerítéseket, megérkezett az Eurovicet az összes kerítés, lepakoltuk, meg volt adva, hogy na hol kell körbekerítések, mi ezt körbe raktuk. Azon kívül mi állítottuk fel az összes Ibizát, az összes padot, asztalt, széket, padot, az asztalt. Ez amúgy így nagyon könnyen körbe lehet írni, hogy na, ennyit csináltunk. Ja, meg a sátor felépítés, az önkéntes bázis felépítése, ezekkel voltunk mi így. Így pont jól van. Igen. Azt a felét megkezdjük. Át kell menni, de ott meg kell fogja mindenki. Meg. 2 ember fogja ezt a részét. Az meg ez nagyon. Ez sokkal nagyobb.
Hogy legyen tartásra, szét kéne szedni az egészet, rakjuk fel úgy, hogy egyik kollérzon van, egyik csavarozva. Megnézed, ez volt az egyetlen, tehát nem volt elég hosszú. Legyen Kurva ez a ponyva, bazd. egy kollier, egy Amúgy csavar. igazából, hogy vannak a... Várjál te, mert akkor az egyik, arra az oldalára nem rakunk annyit. Nem úgy van, hogy ez így leereszkedik. Arra az oldalára nem rakunk annyit, kurva nem lesz a fotosoknak hátsó bejárat a backstage-be, sajnáljuk. Elfoglalva, ezt könnyen elmondtuk, de például csak az ibizák, a sátrak, nem a sátrak, az ibizák, a padok, asztalok és a hűtők, azok voltak 50 tonna, amit le kellett pakoljunk. Szóval az úgy könnyű elmondani, nehezebb megcsinálni sokszor a munkát. Sokkal korszerűbb és strapabíróbb padló várta a diáknapozókat törökvágáson, és kevesebb boka is tört a tavalyi évhez képest, mert azok az OSB lapok nagyon gyengék ebből a szempontból, és éjszaka, amikor ott kell cserélni, a rengeteg ember között, koncert után az nagyon-nagyon nehéz a rohamnak is, de az is egyébként centiket süllyedt le ott abba a sárba, így diáknapok közben. Főleg a döndító után képzelheted. Neki fogtunk dolgozni május 2-án, csak utána egyből jött ez a nagy eső, az eső az nekünk nagyon-nagyon keresztbe tett. Kett-hajnali esőben dolgoztak a fiúk kint törökvágáson, hogy legyenek kész, mert késett egy csomó minden a beszállítóktól, és annyira szétázott minden, hogy ott egy dabonyázás lett volna, hogyha nem veszünk kavicsot. És az is azért egy elég nagy tétel volt ahhoz képest. Na mi a helyzet? Hogy vagytok? Úgy van mindenne. Miért? Hát most érkezett meg az Ursus, Kulcsár itt hagyta a kocsiját, nem tudott bevinni, minden az utópakolt, le onnan hordunk be mindent kézbe. De kész lesztek időben? Hát dolgozunk, amíg végzünk, és reggel hétre jövünk, holnap 10-re minden kész lesz. És a kavics megérkezett? Meg, már most pakolják, hordják. Oké. Jó. Mennyi összesen? 6000 nettó volt ugye 2 kamion, 12 000 nettó. Volt egy kisebb probléma, amikor jött egy hirtelen szél, azt hiszem szombaton, nem tudom, ott már diáknapok közepe fele voltunk. Csomó sátrat, hát így kitekert, így konkrétan kifordította őket egy forgószer. De azt sem tudom, hogy miért oda én ekkora földindulást még nem is láttam ott, de egy csomó sátrat még tönkretett. Ez az időjárás. Folyamatosan figyelgettük, hogy akkor hogy és akkor mit csináljunk, forgatókönyveket írtunk, ugyebár például a métára, amit egyébként meg is dicsértek a csapatok, és ezt az egész attitűdöt, hogy mindenre meg volt, hogyha ez lesz, akkor így csináljuk, hogyha az lesz, akkor úgy csináljuk, és tudták azt, hogy mi fog következni, úgyhogy ez kiszámítható volt, egyedül a vasárnap volt ebből a szempontból olyan váratlan, hogy hát nem számoltunk azzal, hogy ott is esni fog, meg ott is rossz idő lett. Minden évben, ha roham van, az fáradtságot húz maga után. Fáradtságot, fizikai munkát, kínlódást, idegességet, de is az ember jól néz vissza rá, tehát nagyon jó élményekkel maradok meg. Ez, főleg, hogy most alkordi lettem, ez úgy még több jó élményt hoz, és még több jó élményen maradok, mint eddig például. De semminek, tehát így visszagondolva semmi rosszat, bármikor újra csinálnám. Ha azt mondják nekem, hogy te holnaptól gyere, mert megint átozéig meg kell csinálni mindent, ugyanúgy ott lennék ugyanazokban a körülmények közt. Ugye a legnagyobb nehézség az a sportoknál jött fel idén, hogy a kérvényeinket nem úgy fogadták el, ahogy szerettük volna. Nem is a változtatással van baj, sőt, hanem hogy mikor kellett változtatni. És a diáknapok előtt ugyebár pár héttel így mindenen, és ez borzasztóan zavaró, hogy nem csak a szerveztében múlik minden, nem csak a KMDS, hanem minden máson, amivel így együtt működik, és együtt kell működjön. Igen, ez most kicsit a mai gyűlésnek, történetnek a kellemetlen része. Az elmúlt 4 napban szembesültünk azzal, hogy azért a sportokat érintő időbeosztás nem biztos, hogy úgy tud maradni, ahogy mi az elmúlt 2 hónapban terveztünk vele. Azért a sportokat ez egy bizonyos szinten érinteni fogja egy programváltozás, tehát az a program, amit kiküldtünk nektek, még a napok sem teljesen biztosak, és még most sem tudjuk, az elmúlt 4 napban folyamatosan ezzel meccseltünk, hogy akkor mi legyen a sportprogramokkal, nem tudtunk hozni egy 100%-os programot. Pontosan tudom, hogy szülinapomkor küldtem el, február 13-án elküldtem a kérést, és ilyen április
17, nem tudom, mi kapunk egy ilyen választ. Ugye mi Blankában, Petrával voltunk bent, ez a gyűlése, és akkor így, szóval Petra előttem, Blanka mellett, és akkor így megmutatták a listát, hogy a gyerekek, ezt kapjátok meg, és álltunk. Ebben nem lesz semmi. Akkor nem, nincs röpirepálya, nincs kézirepálya, nincs kosárapálya, nincs úszás, nincs ez, nincs az. És akkor az a stressz. Tehát az reggel 8-kor volt ez a gyűlés, azért egy hétfő reggelt így kezdeni, azért nem ajánlom senkinek. Olyan kis probléma, minden évben egy kicsit probléma, mert ugyebár ott áll az oktatás a diáknapok miatt a karon, és hát kaptunk egy ilyen nagy adresszát a dékántól, hogy ez és ez a szabad időpont van, és mondtam, hogy ez vagy meg lesz úgy, hogy mi költük, vagy nem tudunk programot csinálni, és el kell vigyük innen ezt az egészet, és amúgy tetszik, vagy sem, majdnem ez az egyetlen és legnagyobb dolog, amivel támogat minket az egyetem. Arra is számítottunk, hogy minden sportot el kell vinni a parkból. És akkor telefonálgatás, osszuk, vesszük, hogy tegyük a maga dékán, a sportról, ott össze-vissza beszélt, nagyon sok papírmunka volt, 2 héttel előtte is még ilyen nagyon elég instabil volt, még nem fogadták el. A másik pedig, hogy jövő héten diáknapok van, és még nincsen engedélyünk a Városházától. Se felvonulásra, se rendezvényre. Fel kell vegyük még az áramszolgáltatókkal is a kapcsolatot, ugye ez a hivatalos szervi része az egésznek, amit még mindig nem tudtunk megcsinálni emiatt, mert nincsen hivatalos engedélyünk. A harmadik pedig azok a random sziklák törökvágáson, amit csak egyszer csak észrevettünk, hogy ilyen emberméretű sziklákkal van teli, ilyen mészkövekkel. A törökvágás, ahol szokott lenni a sátor, nincsen gazdája, de egyik napról a másikra eltűntek azok a kövek, szóval. Hogyha visszagondolok arra, hogy nem tudom, 1 évvel ezelőtt, amikor a diáknapokat szerveztük, minden gördülékenyebb volt, ahhoz képest, amit tapasztalok most. Nyomasztó, hogy csomó olyan külső dolog van, ami egyszerűen nem rajtunk múlott és múlik, ami tényleg így ez az ilyen pánikkeltés eredményezte. Az egyik ugyebár az anyagi része idén a diáknapoknak így a támogatások miatt. Tavaly is ugye pályáztunk a Városházánál, és a diáknapok kapott egy 100 000 lejes támogatást, amit hát majdnem minden évben megkapott kb. Olyan 70-80 ezer lejeket, és ez egy ilyen fix dolog volt, és számítottunk rá idén is, és ez így most így kihúzza a lábunk alól a talajt, és be kell toldani a lyukat, ami 100 000 le, és ez egy óriási nagy pénz. És nagyon sok mindenre kihatása van, nem csak a diáknapokra, hanem a szervezetnek ugye az egész éves működésére is. Szóval nagyon-nagyon rossz ez a hír, és iszonyú sokat kell azon dolgoznunk, hogy jól jöjjön ki ez. Ennek idén például ez a kihívása, ezt is amúgy szeretném, hogy tudnátok, mert egy nagyon fontos dolog, hogy idén elesik a diáknapok az önkormányzati támogatástól, ez minden évben megvolt, ez egy 100 000 lejes összeg, amit össze kell szedjünk mindenhonnan máshonnan, úgyhogy ez még az ezeken kívüli intézményi támogatóink úgymond, és folyamatosan keressük a partnereket, szponzorokat, hogy ezt a lyukat be tudjuk tömni, amivel szintén számoltunk. Hát úgy néz ki, hogy most már sikerült csímbe hozni, de ez nagyon sok szempontból így a szerencsén is múlt, mert hogyha nem nyerjük meg azokat a bizonyos pályázatokat, amiket még megpróbáltunk idén, hogy kiegészítsük azt a hiányt, akkor nagyon nagy baj lett volna ebből, úgyhogy most már erre én nem tekintünk pánikként, mert sikerült nagyjából egyenesbe hozni, így a szervezetnek nem csak a diáknapokat, hanem az egész éves működését is ezek által. Az idén egyébként nagyon jó volt az együttműködés a csapatkapitányokkal is, tényleg olyan vagány, cséká csapat van ebből a szempontból, és mindenki olyan rendes, meg pozitív, meg konstruktívan áll hozzá minden problémához. Erre nagyon jó példa szerintem ez az Amoeba Klán indított egy petíciót most márciusban, és ugye az volt az egésznek a koncepciója, hogy az Erotik nevezetű programpontot meg akarták változtatni performance-ra, hogy ne legyen annyira erotikus jellegű. Az Amoeba Klánnal, tudjátok, ők az a klánok, akik indítottak egy petíciót, ami aztán ugye leállítódott, de hogy az volt a lényeg, hogy az erotikot cseréljük ki, vagy vegyük ki, vagy nevezzük át. És ugye volt egy találkozónk ezelőtt 2 héttel, nem tudom, 2 héttel, hogy jöttek ők ötletekkel, megbeszéltük a dolgokat, és akkor most kértek egy találkozót, hogy mondják el, hogy ők mire jutottak ebbe a 2 hétben, és akkor hát igazából megegyeztünk abba, ugye, ami már ugyanúgy átbeszéltük ezt az első találkozónkban, de hogy most hoztak egy konkrét tervet, hogy akkor performance lesz a neve, és egy érzéki zenés táncos előadás.
Jöttek a csapatkapitányok, elmondták, hogy szerintük ez miért nem jó, miért lenne jobb amúgy a KMDS-nek is, hogyha másképp csinálnánk, és lett belőle szerintem egy jó megoldás, amit szintén a csapatkapitányok elé vittünk, és közösen hoztuk meg igazából ezt a döntést. Sziasztok! Az Ami Baklán képviseletében vagyunk itt Alpálynak. Köszönjük, hogy meghallgattuk minket. Ugye hoztunk nektek egy javaslatot az erotikra, ezt már többetek látta, hát valamilyen formában megkerestünk több csapatot, hogy mit szóltak hozzá. Itt nagyon szépen köszönjük a feedbacket, van, aki azt mondta, hogy támogat, van, aki, hogy nem. Viszont aki nem támogatott is adott érdekes feedbackeket és értékeset, úgyhogy kicsit átdolgoztuk. Úgyhogy amit eredeti anyagot láttatok, mert ez nem az, de azért lényegében ugyanaz marad meg. Hát, nem tudom, 2-3 fő problémánk volt alapból az erotikkal. Első év óta, amióta visszük ezt a csapatot, minden évben nehézség az, hogy kapni valakit, aki elmegy erotikra, pusztán azért ez a neve, hogy erotik. És akkor az emberek azt mondják, hogy hát ez nekem nagyon kínos, vagy nagyon rosszul esik. Ami megérthető miért. A másik nagyon erős indok az, hogy bármikor kikerül róla egy kép, azt fogják odaírni, hogy erotik. Kikerült egy újságcikk, azt fogja odaírni, hogy erotik. A kutyát nem fog érdekelni, hogy mennyire minőségi az előadások, mennyire nem. Segget rázol vagy nem segget rázol, tehát attól függetlenül a kommunikáció az ugyanígy fog megmaradni, mindenek később lehet negatív következménye. Megvan az előző programnak az eredménye. Mondod te? Szóval ugye az, hogy az erotikot változtassuk performance-ra, az 25 nem szavazat és 38 igen szavazat, szóval ezennel ez a programpont meg fog változni. Gratulálunk nektek, a szabályzatmódosításokat elfogadták. Úgyhogy ebből a szempontból érzem azt, hogy ez hozzájárul az is, hogy részünkre is van egy folyamatos nyitottság, és nagyon sokszor elmondtuk, hogy bármi van, keressetek, gyertek be az irodába, beszéljük meg. Mert az, ahogy mi is reagáltunk az ők problémáikra, ugyanúgy ők is ugyanolyan megértőek voltak a mi problémáinkkal kapcsolatban, plusz, mivel nagyon sok munkát beleöltünk, nagyon sok ugye visszatérő szerveztímesünk van, emiatt nem feltétlenül volt a szervezőkkel se olyan probléma, ami annyira egetrengető lett volna, hogy ezt a csapatok úgy megérezzék, hogy ebből bármilyen hátrányuk származna, úgy akár helyezésekkel, akár pontokkal, akár bármivel kapcsolatban. Tavaly előtt voltak problémák a diáknapokkal, volt egy csapatkizárás, pontozás, elnézés, vagy minden, és akkor így érződött ez a stressz az egész szervező koordinátori csapaton, és így nagyon látszott az, hogy ki vagyunk merülve így az egész diáknapok után. Tényleg azt mondhatom, hogy nem voltak nagyobb problémák, max így előtte, ami főleg nálam sportnál előtte voltak ezek a problémák, de mindig fel kell készíteni az ember, mert sosem tudod, hogy mi jön, sosem tudod, ha elnézed a perc, milyen hiszti lesz belőle, vagy kit engedsz fel a pályára, kit nem. Ugye az volt az egyik, hogy nem volt a motoska, a szerveztímesek véletlenül elküldték a kómát, ugye ott van egy ilyen szabály, hogy kétszer újra indulhatsz. Ha ugyanaz a résztvevő kétszer rajthibát követel, kétszer szarthibát lehet követni. És Kamaszútrát kiraktuk úgy, hogy egyszer hibázott. És az, hogy kiderül, Kamaszútra úgy nekünk szökik. Ezt nem lehet átírni? Nem. Most már nem? Hívjátok fel a Kamaszútrát, hogy jöjjenek vissza. Igen? Egyszer próbálkoztatok, igen. De amúgy full nyugis volt az egész, tehát újra tudtuk indítani őket, tehát így visszahívtuk őket, hogy bocsi, elnézték, tehát reggel 8 volt. Ugye ti most stafétáztatok, és vissza tudnátok küldeni a csapatot, mert hibát követtünk el, és az volt, hogy még újra tudtátok volna próbálni, csak elmentek, akkor küldje vissza őket, és próbálják újra. Megadtuk a lehetőséget, szegények kiestek, de stresszeltünk, de így vagány volt, főleg már átéltem egy diáknapokat, mint Akkordi, és láttam, hogy mondjuk akkor beparkoltam a Bábesparkba a mikrobusszal, az a raktárunk, reggel ott voltak a szerveztímesek, jöttünk, találkoztunk, na kezdjük el a métát. Akkor mindig egy kicsit az a méta nehezebb, hogy ki kell pakolni a kerekeket, be kell mérni az egész pályát, kiszámítani, hogy, mind. De ott még lehet rendezni, a bázis az jó. A stoppolót azt át lehet tenni, az semmi baj. Az ütőbázis az jó van, ki van mérve 16 az ütőbázistól. De és akkor elkezdődik az egész, és mindenki várja, mindenkiben van bennem is, mint koordinátor, hogy tudjuk, hogy ez a méta. Tehát jön ez a méta, és akkor jönnek a csapatok, és akkor hívjuk be a csapatokat a pályára. Az az első pálya, Rámsz, az ott, az. Második, artisztok ide! És akkor jönnek, és ott vagyunk, és akkor megy. Ugye nagy segítség volt nekünk Ambarus Ági, aki volt főszervező kétszer, és ő segített nekem, hogy reggel, mikor be kell indítani minden sportot, én még tudja körbejárni egyet, és eddig ő bíráskodott, de tényleg nagyon smoothul ment sajnos az egy kör.
mert ez az egy kör volt csak, ugye nagyon nagy esküvizések jöttek. Kiírtál. Nem volt megközölve, hogy az első fordulóra kapják meg a pontot? De, az nem volt. Vége! Lefújjuk a métát. Lefújtuk a métát. De legalább métáztak egyet a csapatok. A csapatok tényleg készülnek rá hónapok óta, a szerveztímeseink is készülnek 2 hónapot a métára, ez az egy ilyen legnagyobb ilyen attrakciója a diáknapoknak az egyik, és le kell fújjuk a rossz idő miatt, szóval ilyen szinten csalódott vagyok, én nagyon remélem, hogy jövőre lesz méta. Akkor még szomorúbb lettem volna, ha nem lett valami, és első percre lefújjuk. Így, hogy le tudtuk játszani az első fordulót, hát az nagyon jó volt. De na, ez volt a helyes döntés, ez volt a biztonságos döntés, és jó, hogy be volt írva a szabályzatba, és le tudtuk fújni. Erre készültünk egy évben, és hogy bármennyire stresszezve, bármennyire fáradt vagy, de várod, hogy gyere, csináljuk meg, mert ezek a szerveztímesek ugye azért jöttek ide, hogy így szerveznek és segítsenek az egészen. Maga a lányfoci döntő, az is egy nagyon jó pillanat, mert ugye mindig azzal végződik a sport, a lányfoci döntővel, és akkor ott, ugye megölelem az alkordikat, megölelem az egész sportosokat, akik még ott vannak, és akkor örülünk, csinálunk egy csoportképet, minden, az is nagyon jó, hogy tehát levittünk egy egész diáknapokat sportoknál, és így ez a kettő szerintem az a legjobb pillanat. De nézzük azokat a személyeket, akik az elmúlt fél évben éjszakát nappal félretéve azon dolgoztak, hogy nektek megszervezzék ezt az eseményt. Maga a diáknapok végén, amikor ugye felálltunk a színpadra, akkor mindig van egy ilyen rész, ugye megtapsolnak, ordibálják a csapatunk nevét. Mindig utána skandálnak valamit, vagy az, hogy nem basztátok el. Ez egy ilyen nagyon tipikus szlogen, vagy hogy nem volt rossz. De soha nem hallottam én még, legalábbis amióta itt vagyok, hogy olyat ordítsanak, hogy legjobb volt. Tényleg ezt skandálták vissza, hogy a legjobb volt, és az ott mindent elfelejtett akkor az ember, minden bakit, minden problémát. És ez volt inkább az, ami nekem egy olyan pont volt így az egész diáknapok alatt, hogy igen, ez ami visszajelzést kaptunk tőlük, ezért megérte ezt az egy évet így az egész mindennel. Eszméletlen. Ez is nagyon sokat elárul erről a diáknapokról, itt nem csak én élek ilyen rózsaszínködben. Nyilván ez is csak egy kis része, de hogy éreztem azt, hogy ezért megérte. Ilyen visszajelzések által, úgyhogy igen. És így ültünk, hogy most mi fog következni, hogy most mi van, hogy minden jól megy. És akkor ezt mondtam a többieknek is, hogy néha el kell hinni azt, hogy jól is meg tudjuk csinálni a dolgokat, és nem kell mindig annyira rástresszelni. Ebből merek kiindulni csak, hogy el lehet hinni azt, hogy valamit közben azért mi is jól csinálunk, nem mindig csak a hibát látni a dolgokban. 4 évvel ezelőtt ugyanezt a diáknapokat 110-en szerveztük meg. 57-58 csapattal, nem olyan nagy a különbség, ugyanennyi programmal. Most 182-en voltunk. És még néha így sem elég. Én kíváncsi vagyok, hogy mekkora igény lesz így a diáknapozók szempontjából akár csapatalakítás, hogy még mennyit tud nőni. Szerintem ez az egyik legnagyobb terv jövőre, hogy ehhez alkalmazkodni, úgyhogy hogy tud maradni ezzel a nyíltsággal, valamilyen szinten kompromisszumokat tudj kötni, még akkor is, hogy 2366 ember között majdnem lehetetlen, de hogy megpróbálni, és hogy érezzék azt, hogy ez a rendezvény az övék. Legyen egyáltalán diáknapok.